nyáron az a legjobb, hogy nincs suli. Júliustól augusztusba táborból fesztiválra, hegyekből a tengerre, városból városba. De szeptember, jaj, megint suli. De nehéz az iskolatáska. Ha csak nem tartod meg a nyár hangulatát, akár a suliban is. Korai felkelésért kirándulás, jegyekért játékok, tanulásért szórakozás. Nyárban jártam, fénnyel teli a nap. Készen vagy az osztály legnagyobb kalandjára? Szeptembertől figyeld a Suliót! www.sulio.ro, mert a suli jó.